Sziasztok, Életta vagyok, üdvözöllek titeket a csatornámon. Jól látjátok, itt van az a bizonyos sínruhás hol videó, mert hát már én is nagyon kíváncsi voltam, hogy mégis milyen ezeknek a ruháknak a minősége. Annyi, de annyi mindent lehet hallani róluk az interneten, hogy szerettem volna saját bőrömön megtapasztalni, hogy milyenek ezek a termékek. Úgyhogy ma láthatjátok az én első benyomásomat a sínes ruhadarabokról, méghozzá nem is egyről, hanem kapásból 10 termékről, különféle kategóriákban. És előre lelövöm a poént, majdnem az összes fekete-fehér csíkos, mert hát ha esetleg ez lenne az első videó, amit látsz tőlem, Letta vagyok, fekete-fehér mániás és a fekete-fehér csíkos dolgok megszállottja. És furcsa ezt úgy mondani, hogy egy full színes smink van rajtam közben, de ettől tekintsetek el, légy szíves. Nos, kezdem azzal, hogy nagyon-nagyon sok jót, illetve nagyon sok rosszat is hallottam már a sínes ruhák minőségéről. Van, aki esküszik rá, hogy tök jó áron, tök jó dolgokat lehet onnan rendelni. És egyébként én is esküszöm arra, hogy a sín nagyon jó webáruház, és nagyon sok mindent vettem már onnan, de ruhákat eddig még nem. Most viszont leadtam az első 2 ruharendelésemet, mert hát ez 2 rendelés összesűrítve, amit most látni fogtok, és föl is fogom őket próbálni, úgyhogy már kapásból kicsit arrébb jövök, hogy a képernyő ezen részén láthassátok majd a felvételeket. Kezdjük a nadrágokkal. 2 nadrág van. Az egyik egy rövid, a másik egy hosszabb, viszont abban hasonlítanak, hogy mind a kettő nagyon vékony anyagból van, és mind a kettő nyári nadrág. Ez ugye most már hivatalosan is itt a nyár, mert nagyon jó idő van, és olyan darabokat rendeltem, amiket most így a jó időben fogok tudni hordani. Ezen felindulásból vásároltam meg ezt a paperbag szabású nadrágot is, ami amúgy meglepően jó anyagú. Műszálas, mert amúgy a címkébe az van beleírva, hogy poliészter. De összességében én azt tettem észre, így, hogy megfogdostam ezeket a ruhákat, hogy nagyon sok különbség van műszálas anyag és műszálas anyag között. És tudom, hogy ez most nagyon hülyén hangzik, de majd később meg fogjátok érteni, hogy mire gondolok. Ez a műszálas anyagokon belül is egy jobb minőségű műszálas anyag. És amikor én ezt felpróbáltam, akkor nagyon kényelmesnek éreztem. Olyan, mintha rám öntötték volna, de láthatjátok itt, hogy milyen is rajtam. Egyetlen egy furcsaságot tudok mondani ezzel a nadrággal kapcsolatban, hogy a belsejében van egy ilyen furcsa susogós anyag, amit azért tartok indokolatlannak, mert maga az eredeti anyagja a nadrágnak nem gondolom úgy, hogy átlátszó lenne, úgyhogy én szerintem ezt ki fogom vágni belőle, mert nincs szükségem egy 2 rétegű nyári nadrágra. A legnagyobb melegbe annak örülök a legjobban, hogyha csak ez a nagyon vékony réteg van rajtam, úgyhogy ez az egy dolog, de egyébként szerintem tök szuper, és én MS méretben vásároltam, de így utólag jó lenne rám az SS is, csak kicsit féltem, hogy kínai méretezés, és hogy emiatt nem lesz jó az SS, de amúgy európai SS az SS. Én normál európai méretezésben ilyen 34-36 XS-S vagyok, és ebből egyébként SS volt a legkisebb, ezért döntöttem úgy, hogy MS-et veszek, de amúgy jó lett volna az SS is, egy kicsit ilyen lazább fazonja van emiatt, viszont szerintem még így is nagyon kényelmes. És ahhoz képest, hogy mondom műszálas, szerintem teljesen jó. És az alsó testemen én kevésbé vagyok a műszálas anyagokra érzékeny, mint a felső testemen, de ezt majd, amikor rátérünk a pólókra és a ruhákra, akkor elmagyarázom, illetve kifejtem nektek jobban. Most viszont mutatom a következő nadrágunkat, amivel kapcsolatban nem tudom, hogy jól áll. Úgyhogy segítsetek nekem eldönteni, hogy szerintetek hogy áll rajtam ez a nadrág. Megkérdeztem kb. Mindenkit a családból, meg úgy ismerősöket, akiket meg tudtam kérdezni, és változó a vélemény, van, aki szerint jól áll, van, aki szerint egy kicsit szélesíti az alsó felemet.
mert hogy nekem alapból szélesebb a testalkatomnál a csípőm, és hogy ez a nadrág erőteljesen kiemeli, úgyhogy ezzel kapcsolatban nem tudok dűlőre jutni, hogy mi legyen a sorsa. Szerintem adok neki esélyt, föl fogom próbálni, fogom használni, és hogyha nem érzem komfortosnak, vagy nem érzem nagyon magamainak, akkor keresek neki egy új gazdit, de egyelőre próbálkozom vele. Egyébként egy fekete-fehér csíkos, mi más? Hasonlóan paperback szabású nadrágról van szó, ami hosszú, és a vége az ilyen visszahajtott jellegű, és nekem pont tökéletes a hossza, úgyhogy se nem hosszú, se nem rövid, tökéletes. Pont ott van, ahol lennie kell. És egyébként tök cuki, mert van a derekánál egy ilyen megkötős rész. Egyébként ez is műszálas anyagból van. Egy fokkal ez műszálasabb, mint az előző nadrág, amit mutattam, viszont még nadrágban nekem ez se az a kategória, amiben azonnal nyomban beleizzadok, úgyhogy nálam még ez a viselhető kategóriába tartozik, de tuti, hogy van olyan, aki érzékenyebb arra, hogy műszálas ruhákat hord, annál lehetséges, hogy már ez az anyag is esetleg viszketést vagy kiütést okoz, úgyhogy érdemes megnézni az anyagösszetételeket az egyes termékeknél, és egyébként most így kitérnék arra, hogy hogyan tudjátok megnézni, és hol van pontosan azt, hogy melyik ruha milyen anyagösszetételű, mert én a legelső rendelésemnél ezt nem tudtam, csak utólag esett le, úgyhogy itt most bevágom nektek, hogy az egyes termékek alatt melyik az a kis fülecske, amire rákattintva meg tudjátok nézni, hogy pontosan milyen anyagból van az az adott darab. Ugye a poliészter az a műszálas, a koton az pedig a pamut. És még mondjuk nálam ugye a nadrágoknál nem olyan gond, illetve a szoknyáknál, hogyha poliészter, a felsőknél, főleg azoknál a felsőknél, amik közvetlenül érintkeznek a bőrömmel, mivel izzadékonyabb típus vagyok, leginkább a hónaljamnál, ezért ott nem nagyon preferálom az ilyen poliészteres dolgokat, úgyhogy oda kifejezetten pamutot szoktam fölvenni. És hát ez összességében problémát is jelent, például ennél a pizsománál, aminek a felső része, az valami borzasztóan rossz anyagból van. Ez az a legrosszabb, legalja poliészter anyag, amit csak el tudtok képzelni, úgy, hogy az alsó része, ami igazából a lényeg lenne az egész pizsomának, mert összességében emiatt a kis csíkos nadrág miatt rendeltem meg a felső része. Amúgy is úgy voltam vele, ha jó, akkor hordom, ha nem, akkor nem olyan nagy gond, de hál' Istennek a nadrág az jó. És felpróbálni is szerintem a nadrágot fogom egy sima, egyszerű fekete pólóval, ami itthon van nekem, egy olyannal, ami mondjuk rajtam van. Mert ennek az anyagja, ez teljesen jó. Szóval ez a teljesen jó anyag, legalábbis számomra. Viszont a felső az kuka. Ezt még elajándékozni se ajándékoznám el, olyan anyagból van. Mert hogy nem tudom elképzelni, hogy van olyan ember, aki ebbe kényelmesen és komfortosan érzi magát. És mivel ez egy pizsoma, ugye az lenne a lényeg, hogy puha legyen, és jó legyen az anyaga, és kényelmesen tudjuk benne aludni, hát ez nem az, úgyhogy eddig ez az első olyan termék a rendelésemben, ami teljes mértékig nem nekem, viszont a naci az tök szuper, és az biztosan fogom hordani, mert az nagyon tetszik. És hát a következő kategória azok felső részek, illetve hát van itt póló, ing, és egyéb alkalmatosság. Kezdjünk egy sima, egyszerű pólóval, ami amúgy a férfi részlegről van, de hát tudhatjátok rólam, hogy én nagyon szeretem az ilyen férfi szavású felsőket oversize-ként hordani, és egyébként SS-ben rendeltem meg, fekete-fehér csíkos, természetesen, és nem fér be a képbe olyan nagy. Ilyen kis pólóruhaként tudom hordani, úgyhogy szerintem ezzel egy ilyen feszülősebb kis boxerszerű rövid nadrágot fogok fölvenni, és akkor ahhoz föl ezt a pólót, és egy tök jó kis laza nyári szettet tudok vele összeállítani. És érdekesség, hogy ez sem pamut, bár amúgy engem becsapott az anyag, amikor először kinyitottam a csomagot és megfogdostam, mert nem tudom, hogy tudnak ilyet előállítani, de esküszöm nektek, hogy
ennél pamutszerűbb műszálos anyagot még életemben nem tapintottam. Ezt a szó legjobb értelmébe vegyétek, úgyhogy meglepően jó ennek a pólónak az anyaga. Ellenben, hogy ne csak jót mondjak, tudjátok, azért én is benézhetek dolgokat, és amikor egy képen szereplő terméket teljesen máshogy képzelsz el, mint amilyen a valóságban megérkezik, és kinyitod, és megfogod az anyagját, és akkor jön az a Atya Úristen kidobott pénz érzésed. Na nekem ez a felső, ez az volt. A legelső rendelésemben volt, amikor még nem néztem meg, hogy milyen anyag összetételű az adott ruhadarab, csak rendeltem, gondolván, hogy ez biztos ilyen pamutszerű anyag, vagy legalábbis mint a másik felső, hogy nagyon jó minőségű poliészter, de nem. Ez egy fokkal jobb minőségű, mint ez a pizsoma felső, de ennek meg ilyen nagyon furcsa susogós anyaga van, amit amúgy ruhába, meg inkbe el tudok magamon viselni, viszont így, hogy ez egy póló, így nem szándékozom megtartani és hordani. Az ingeknél viszont más a helyzet, mert ott meg tudom oldani, hogy aláveszek egy pamut felsőt, és ezáltal nem fogok annyira izzadni, mint hogyha csak magába ezt a susogós, műszálas anyagot venném magamra. Viszont ez alá a póló alá nem áll szándékomban egy másik pólót fölvenni, mert hogy annak úgy nem lenne semmi értelme. Úgyhogy szerintem ő új gazdát keres. Viszont van két ing, amik amúgy nagyon hasonlítanak egymásra. Csak annyi, hogy az egyik az rövid ujjas, a másik meg hosszú ujjas. Nekem nagyon tetszik, hogy az egyik oldalán vízszintes, a másik oldalán függőleges csíkozás van, és hát itt a hátulján kicsit hosszabb az anyag, mint az elején, és szerintem ezt is ilyen boxeres jellegű nadrággal fogom hordani, és egy pamut pólóval, egy egyszerű fekete pamut pólóval. Nekem személy szerint nagyon tetszik, egyetlen dolog van, amit ki fogok cserélni, ezek az aranyszínű gombok, mert az arany az nem az én színem, inkább vagyok ezüstös vagy feketés, úgyhogy szerintem fekete színű gombokat fogok venni, és kicserélem rajta. Ez az egy, ami nem. Egyébként ezt elfelejtettem mondani a gatya óta, hogy minden más azon a fekete rövid nadrágon kívül a legkisebb méretben érkezett hozzám, ergo, amiből volt XS-es, abból XS-eset rendeltem, amiből meg S-es volt a legkisebb, abból S-eset, ez most itt a kezembe speciál egy XS-es, de hogy mindenből a legkisebbet rendeltem, és jó rám az összes, sőt, többnél érzem azt, hogy lehetne még kisebb is, mert hogy így bőrám. Úgyhogy egészen korrekt európai méretezés van náluk, nem kell félni attól, hogy kisebb a ruha, mint amekkora te vagy. És akkor lássuk a hosszú ujjas csikos felsőt. Igen, kicsit rá vagyok adtamva erre a csikos mintázatra, és ha tehetem, akkor mindenféle csikos ruhadarabot beszerzek, mert nekem kb. Ezekből áll a gardróbom. Itt is ugyanúgy van vízszintes és függőleges csikozás, csak annyi, hogy ez egy hosszú ujjas darab, és ez S-es. Hasonló az anyaga, mint a másiknak, viszont tök jó, mert itt feketék a gombok, úgyhogy ezt úgy, ahogy van, tudom hordani. És ennél gondolkoztam azon is, hogy alávenni egy tapadós fekete ruhát, és akkor mondjuk egy övet rárakni a derekára, úgyis teljesen jól el tudom képzelni. Gondolkoztam rajta amúgy, hogy csinálok majd nektek mondjuk Instagramra ilyen ruhás összeállításokat, hogy én hogyan kombinálom egymással ezeket a ruhákat, vagy egyéb ruhákat, amik a kollekciómban vannak. Ha esetleg kíváncsiak lennétek erre, vagy szerintetek jó ötlet, akkor írjátok meg nekem kommentbe, mert mostanában így egyre több kedvem van picit jobban odafigyelni az öltözködésemre, és egy picit jobban öltözködni, úgyhogy ezért is kezdtem el mostanában kicsit bővíteni a kollekciómat. Bár tudom, eléggé egy sablonon mozog az öltözködés a stílusom, minden esetre én ebbe érzem magam önazonosnak. Na és hát az utolsó kategória, amiben rendeltem, azok a ruhák, ilyen egyberuhák. És itt sajnos belefutottam egy műszálas pólóruhába, aminél ugyancsak elnéztem az anyagot, illetve nem elnéztem, hanem nem néztem meg az anyagot. Maga egyébként a ruhának a szabása
meg a stílusa, az nagyon bejön, és fogok ebből venni egy olyat, ami pamutból van, de ez sajnos poliészter. Bár ez nem az az elviselhetetlen, viszont az én erőteljes izzadásommal ezt nem tudom magamon elviselni. Szerintem ennek is keresni fogok egy új gazdit. No és hát, a legjobbat hagyom majd a végére. Úgyhogy utolsó előttiként van egy ilyen otthonka jellegű ruha, nekem legalábbis. Erről a nagymama otthonkája jut eszembe, mert olyan stílusú, olyan, mintha nagy lenne rám, vagy legalábbis itt melltájékon érzem úgy, hogy hatalmas, és nekem nincsenek akkora cicieim, hogy ki tudjam tölteni a helyet, pedig ez a legkisebb volt ebből a ruhából. Ilyen barna színű gombok vannak rajta végig, amik nem az én ízlésvilágom, fekete gombokkal természetesen, jobban néznek is szerintem, de összességében igen, úgyhogy ez lenne. Ez a kis csikos otthonka ruha. És a legvégére szerintem a legjobb. Annak az a különlegesége, hogy egyrészt van egy eléggé mély dekoltázsa. Viszont mivel, hogy én pamut pólót veszek alá, bár fekete ujjatlan felsőt még nem sikerült beszereznem, és az hiányzik a gardróbomból, de szerintem talán még egy ilyen pólóval se néz neki olyan bután, de lehet, hogy amikor felpróbálom, akkor póló nélkül próbálom majd föl nektek. Minden esetre én egy kissé mélyen dekoltáltnak érzem az én komfortzónámhoz. Plusz ez is egy olyan darab, amihez, hogyha nagyobbak lennének a cicieim, akkor jobban néznek ki, de hogy én alapvetően sem rendelkezek úgymond nagy méretekkel, hogyha értitek. Amivel amúgy nincs problémám, mert én szeretem, hogy ilyen vagyok amilyen, csak ehhez a ruhához mondjuk esztétikusabb lenne, hogyha értitek. Amúgy az alja az ilyen fekete, és érdekes, mert az alján lévő anyag az kicsit merevebb, mint az a csikos rész, az mondjuk kicsit furcsán néz ki, plusz mind ezt, mind kapásból majdnem az összes dolgot ki kell majd vasalnom, meg én mielőtt hordok valamit, ki szoktam mosni, és utána kivasalom majd őket, mert kicsit gyűröttek. Minden esetre nekem ez a ruha tetszik a legjobban az összes dolog közül, amiket rendeltem. És van hozzá egy ilyen fekete szatén mosni, és akkor ezt meg lehet kötni a derekem. Viszont én rendeltem pluszba még két övet, amivel fel lehet dobni akár ezt a ruhát, akár bármilyen más ruhát, ami a szekrényemben van. És hát szerintem ezek az övek valami eszméletlenül jól néznek ki. Ilyen durvább, alterosabb stílusú, viszont nekem nagyon-nagyon tetszik. És erről is vágok majd be videót, hogy hogy néz ki mondjuk az előző ruhával, mert szerintem nagyon-nagyon fel tudja egy ilyen öv dobni, és hát én ebbe szerelmes vagyok. Ez az egyik, ami kicsit ilyen csatos, szegecses jellegű, és a másik pedig olyasmi, mint egy fűző, de mégse. Szóval, hogy ez egy öv, de olyan fűző jellegű, és a másik oldala pedig ilyen cipzáros. Összességében szerintem ez két oldalas is lehet, mert ezt a cipzárost is lehet előhordani a másikat hátul, de a képek alapján ez lenne hivatalosan az eleje. Ő is nagyon tetszik, és mind a kettő ilyen elasztikus anyagból van, viszont ki lehet választani a derék kör méretetek alapján, hogy melyik a legideálisabb, és hát ezekből is a legkisebbeket rendeltem. Öltöm az 70 cm-es volt, bár nekem 65 cm a derekam, de így, hogy ruhára ráveszem, teljesen jó, és nem áll el nagyon úgy, hogy hordható, és nagyon tetszik mind a kettő, de egyébként ez az öv tetszik a legjobban. Talán a... nem is tudom, hogy ez a ruha tetszik, vagy ez az öv tetszik a legjobban, nem tudok dönteni, de ez a kettő, ami a top az egész rendelésben. És így utólag jöttem rá arra, hogy elfelejtettem megemlíteni, amit a videó elején terveztem, hogy bár én kiszedtem minden ruhadarabot, hogy ne zörögjek nektek a zacskókkal, de a Shinnél minden termék külön be van egy ilyen kis tök jó zacskóba rakva, ami egyesek szerint környezet tudatosság szempontjából nem a legjobb,
Bár összességében a Shein nem a legkörnyezettudatosabb webáruház, azt azért mind tudjuk nagyon jól. És nem csak a ruháknál, hanem mindennél, amit onnan rendeltem, van egy külön műanyag csomagolás, amiben belerakják. Én személy szerint megpróbálom ezeket mindig újrahasznosítani, és ezeket a zacskókat is megpróbálom valamire elhasználni, hogy ne a kukába kerüljenek. De összességében értem, és megértem, hogyha valaki azt mondja, hogy szerinte ez felesleges, mert simán belerakhatnák a ruhákat egyesével zacskó nélkül is a csomagba, de ezáltal védik is a ruhákat, meg hát az a külső zacskó, amiben az egész csomag érkezik, az nem valami vastag. És nekem volt már, hogy kiszakadt az a zacskó, és kipotyogott belőle valami, és hát, hogyha nem lennének ezek zacskókba, akkor esetleg sérülnének, vagy összekoszolódnának, úgyhogy ez is egy ilyen szem előtt tartandó érv. No hát minden esetre ezek lennének az én Shein-ről rendelt ruháim, és hát ez lenne az első Shein-es rendelésem, de biztos, hogy nem az utolsó, mert én alapvetően, leszámítva egy-egy olyan darabot, amit tényleg nem tudok hordani, de ott többek között én is benéztem, hogy nem néztem utána pontosan az anyag összetételnek. Viszont ezek után már sokkal tudatosabb leszek, és megpróbálok a pamut dolgokra rámenni, és majd megnézzük, hogy amit 100% pamutnak ír a Shein, vagy nagy rész pamutnak ír, az mennyire lesz pamut. Bár a műszeres anyagok minősége alapján arra a következtetésre jutok, hogy egyáltalán nem rossz a minősége a webáruháznak. Csak mondjuk azt tudom elképzelni azoknál, akik nem rajonganak a weboldalért, mert szerintük nem jó a minősége, hogy mondjuk az ő bőrük, ahogy én is mondjuk izadékony vagyok, lehet, hogy az ő bőrük kipattog a műszeres ruháktól, vagy ők is hasonlóképpen izzadnak nyáron. Mondjuk én télen is izzadok, teljesen mindegy, hogy milyen az idő, mert genetikailag ilyen vagyok. De úgy összességében szerintem, akik azt mondják, hogy a Shein nem jó, azoknak ez a dolog állhat a háttérben. És amit rendeltek, az nagyon műszálas volt, mert nem figyeltek rá, hogy milyen anyagi összetételű a ruha. De én azt kell, hogy mondjam, hogy meg vagyok elégedve ezekkel, és biztos vagyok benne, hogy hordani is fogom őket. Tényleg mondom, egy-kettő, ami nekem nem, de a többi az nagyon király. Úgyhogy nekem egy ilyen pozitív csalódás volt ez a ruha rendelés, és hát láthatok majd a jövőben is további tartalmakat, sőt, azóta már két fürdőruhát is beraktam a kosaramba, úgyhogy majd fürdőruhákat is nézünk, hogy milyen náluk a felhozatal, természetesen fekete-fehér csíkosokat, mert hát rólam van szó. Amúgy a fürdőruhákról is nagyon jókat hallottam, és ott is azt mondják, hogy teljesen jó minőségű az anyag, de ezek alapján, a ruhák alapján nem is számítok már gagyibb minőségre, úgyhogy fürdőruha is lesz majd Shein-ről. Köszönöm szépen, hogy ha ez alkalommal velem tartottatok. Kíváncsi vagyok a véleményetekre a ruhákról, amiket rendeltem, illetve arról, hogy szerintetek hogyan állnak, de leginkább arra a csíkos hosszú nadrágra vagyok kíváncsi, hogy hogyan áll, mert azt nem tudom eldönteni, hogy mi legyen vele. Illetve arra is kíváncsi vagyok, hogy ti rendeltetek-e már Shein-ről ruhákat, és hogyha igen, akkor nektek milyen tapasztalataitok voltak ezekkel kapcsolatban, úgyhogy írjatok kommentbe. Nagyon szívesen olvasom őket, illetve nem csak nekem, hanem azok számára is nagy segítség, akik mondjuk pont vásárlás előtt állnak, és nem tudják, hogy megéri-e, vagy nem éri-e onnan megrendelni. Ezt most nagyon jól elmondtam, és szerintem értitek a lényeget. No, még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, hogyha ideig végignéztétek ezt a videót. Hogyha én esetleg szimpatikus vagyok számotokra, tetszenek azok a fajta tartalmak, amiket készítek, és még netelenten nem lennétek, megköszönném, ha feliratkoznátok a csatornámra, illetve annak is nagyon örülnék, hogyha lájkolnátok ezt a videót. Találkozunk a következőben, addig is legyen nagyon szép napotok, reggeletek, délelőttök, deletek, délutánotok, estétek, éjjeletek. Én Letta voltam. Sziasztok!